felharmonikus és felharmonikus között van különbség. Az egyik a feszültség felharmonikus. Erre vonatkozólag a szabvány egy 8%-os határértéket határoz meg. Igazából senki sem tudja, hogy miért így határozták meg, hiszen feszültség felharmonikus az problémát jelent, de nagyobb problémát jelent az áram felharmonikus. Erre vonatkozólag sajnos magyar szabvány nem létezik. Európai Uniós direktíva van, hogy ezt csökkenteni kellene, de valójában még nem hoztak rá semmilyen döntést. Szeretném mutatni önöknek, hogy ugye az első harmonikus az, hogy az az 50 Hz, az a háromfázisnak. Ez a páratlan számú felharmonikusokat mutatja, és jelenleg ugye egy 10%-os skálába állítottam a műszer. Feszültség felharmonikus ugye a harmadik, ötödik, hetedikben, és utána nagyon kevés mutatkozik egészen a 17. felharmonikusig, de összességében mindössze egy 2% tartalmat, hogy az összességében értéke 2%-ot jelent. Ennél sokkal rosszabb értéket fogunk most látni, amikor átkapcsolom az áramnak a felharmonikus tartományába, és itt már bizony le kell csökkentenem a mérés tartományomat egészen komolyan, egészen a 100% tartományig, mert ha jól megnézik, az áram felharmonikusai azért jócskán megemelkedtek. Ugye 5., 7., 11., 13., 17. felharmonikus. Ezek az áramok bizony elindulnak már a hálózatban visszafelé, és valahol, valakinél ezek kioltódnak. Ez lehet egy lámpatest, egy villanymotor, egy bármilyen villamos fogyasztó, sőt egy másik frekvenciaváltó is, amelyik éppen olyan helyzetben van. Erre vonatkozóan sajnos nincsen, és jól látszik, hogy ez egy 75%-os THD eredményez. Ez a pici-pici-pici frekvenciaváltó, ilyen pici áram mellett. Nyilván ennek arányában van egy ennyi termel, ennyit nyert, de ez egy nagyobb berendezés esetén, akár egy több száz kilovattos frekvenciaváltónál egy ilyen érték, hát bizony elég komoly problémát is, elég komoly túlterhelést idéz elő. Mint tudjuk, a felharmonikusoknak elég komoly hatásai vannak. Nulla vezető túlterhelése, védelmi berendezések kikapcsolása, fázisjavító berendezések, hatásfokának csökkentése, meghibásodása. Ezek mind-mind olyan problémák, amik egy üzemeltetés során előjönnek. Nagyon a régi idő, régebben inkább úgy mondom, ugye azt mondták, ez volt az ökölszabály, hogy a nulla vezetőnek felének kell lenni a fázis vezető keresztmetszetének. Ma ez a tézis már nem áll meg. Pont amiatt, hogy a frekvenciaváltók által, vagy a frekvenciaváltók által keltett felharmonikusok a nulla vezetőben fognak létrehozni egy a fázisnál is nagyobb áram, hiszen ez egy, majdhogy nem már egy egyenáramú körként fog működni, és ezek sok esetben leégéshez vezetnek. Olyan leégéshez leégnek a vezetékek, leégnek a nulla vezetők, és nem tudják, hogy miért, hiszen egy háromfázisú fogyasztóberendezés van, mégis a transzformátornál lemelegszik a csatlakozás. Egy helyen mértem, Nagykőrösön, ahol nagyon sok ilyen berendezést alkalmaztak, és hőkamerás vizsgálatnak vetették alá a transzformátor állomásba beérkező gyűjtősínt. És meg voltak lepődve, hogy közel 200 fokos volt a nulla vezető sine, míg a másik két sín csak olyan 70-80 fokos volt. A mérések során 2,5 kiloampernyi áramot mértem, felharmonikus áramot a nulla vezetőben. Itt most ugye nem bérek, mert ugye ez egy picit készülék, de nagy üzemeknél, nagy épületeknél érdemes ezt a vizsgálatot elvégezni, a később ugye lemelegedések, esetleg tüzek megelőzése érdekében. Van még egy harmadik összetevőnk, az pedig a felharmonikus irány. Ugye ez a teljesítmény irány mutatja. Jelenleg azt mutatja, hogy ez a berendezés termelő. Tehát mi termeljük a felharmonikust, de ha az irány negatív irányba fordulna, akkor azt mutatná, hogy bizony minnyeljük be ezt a felharmonikust. Ez a felharmonikus egy közös áramszolgáltatói hálózaton, akár a szomszéd házából, vagy egy másik berendezésből is érkezhet. Ő termeli, minnyeljük, és tönkre megy a berendezésünk. Erre vonatkozóan ugye építünk a szűrőket, költség
költséges módon alakítjuk ki a berendezéseket. Ez arra jó és arra szolgál, hogy felderítsük azt, hogy a hálózatunkba érkező problémákat mi generáljuk, vagy mi kapjuk a hálózat felületét.